grass on the lawn, tacks on the floor, and the TV is on. And I always sleep with my guns when you're gone. There's a blade by the bed and a phone in my hand, a dog on the floor and some cash on the nightstand. When I'm all alone, the dreaming stops and I just can't sand. What should I do? Just a little baby. What if the lights go out and maybe, and then the wind just starts to moan outside the door and follow me home now. Good night, moon. I want the sun. If it's not here soon, I might be done. No, it won't be too soon till I say good night, moon. There's a shark in the pool and a witch in the tree. A crazy old neighbor and he's been watching me. And there's footsteps loud and strong coming down the hall. Something's under the bed, now it's out in the hedge. There's a big black hole sitting on my window ledge, and I hear something scratching through the wall. Oh, what should I do? Just a little baby. What if the lights go out and maybe I just hate to be all alone outside the door and follow me home now. Good night, moon. I want the sun. If it's not here soon, I might be done. No, it won't be too soon till I say good night, moon. Well, you're up so high, how can you save me when the dark comes here tonight to take me out my front walk and into bed where it kisses my face and eats my head? What should I do? Just a little baby. What if the lights go out and maybe, and then the wind just starts to moan outside the door and follow me home now. Good night, moon. I want the sun. If it's not here soon, I might be done. No, it won't be too soon till I say good night, moon. No, it won't be too soon till I say good night, moon. Köszönjük szépen a rendőrség, a közvetlenül és a polgárőrség segítségét is. Meg vagyunk-e? Meg vagyunk-e? Na, debreceni bringások, meg vagytok? Nézzek, ülés meg van? Meg vagytok bringások, egy kis rengetővel, legyetek szívesek, jelezzétek, ahol itt vagytok. És akkor itt a saját üléség. Na, úgy látom, minden jó, hogy debreceni bringás ide tartott velünk a főtérre. Mint azt tudjuk, a kemény bringások nem bántak, csak érzékelik a hideget. És menet közben még tovább hízott egyébként a tömegünk ide a főtérre, az a maradék 750 ember, aki velünk tartott ma. Úgy látom, Csipécén már elmúlt a gyógyszer,
Próbálj meg valami hasonló mutatványt kivitelezni, szigorúan látjátok nyújtott karral, egyenes derékkal, fölfele néző arccal. Szerintem leszem bringámerés, kritikám az 2016 adásszuk! Nagyon királyak vagytok! Aki nem bírja, engedje le nyugodtan! Aki legtovább bírja, ajándék matricát kap. És most mindenki emelje meg az előtte lévő emelőbringát. Ó, nagyon jó isteniek vagytok. Nagyon-nagyon köszönjük mindenkinek, aki ma eljött. Külön köszönet, és szeretnék egy tapsot is kérni a kedves biztosító kollégáknak, akik lehetővé tették, hogy eljussunk idáig a Nagy Erdőről. Minden közreműködőnek, akik besegítettek, a grafikusunk, Nyomda, bárki, aki ezt a címkét összehozta nekünk. Természetesen közrejátszott velünk a rendőrség, polgárőrség, volt mentős kollégánk, neki is egy külön tapsot, hál' Istennek semmilyen dolga nem volt. Közterületfelügyelet, polgárőrség, közút, DKV, mindenki. Még mindig itt vannak a kedves hölgyek, akik adományt gyűjtenek számunkra, hogy legközelebbre is tudjunk nektek ilyen pöpet matricát nyomtatni. És friss meleg az információ, május 12-én bringás reggelit fogunk tartani itt a főtéren. Várunk mindenkit, május 12. Akinek kedve támad, egy isteni jót reggelizű tartson velünk. Nem voltam még sose, csak... Én már voltam, akkor Pogácsa volt meg te. Ja.